Mai ismereteink szerint a világunkban sok mindenből sok van, de talán igazságból van a legtöbb. Mindenkinek megvan a maga igaza, a saját, különbejáratú véleménye, a maga valósága. A világ viszont nem csak fehér és fekete, nem csak a jó és a rossz, a dolgok, a történetek sokféleképpen, sok szögből láthatók és láttathatók. Erre teszünk ma kísérletet a ClickOut Sokszög című műsorában. És mi a témánk? Dívák. Amiről tudjuk, hogy híres női előadó művészek, ünnepelt és befutott vagy színésznők, táncosnők, esetleg énekesnők. A díva általában már megélt ezt-azt, így aztán ritkán jön zavarba, és ha mégis, akkor ezt olyan eleganciával teszi, hogy azt tanítani kéne. Ismerek ilyen nőket. Köztünk járnak, elbűvölnek minket, a lábuk nyomában ott üldögél a siker. Vagy talán mégsem. Mai beszélgető társaim egytől egyig énekesnők a javából, mondhatni a legjavából. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásomat Jánoska Sándor Denisza, a Fortissimo nagyasszonya, Kovács Ilona, a Rondó királynője, és Tóth Katalin, az egykori Black and White dívája. Sziasztok, hölgyeim, köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Szia, köszönjük, hogy meghívtatok bennünket. Köszönjük szépen a meghívást. Ez volt a hivatalos fölvezetője ennek a mai beszélgetésünknek, de mivel nagyon régóta ismerjük egymást külön-külön, és ti pedig egymást egyenként is, az volna az első kérdésem, hogy amikor már megmondtam, már többször is elmondtam, és nagyon örültem, hogy ez így összejött, hogy én úgy izgultam ennek a beszélgetésnek a létrejöttén, mint egy gyerek, hogy na hát leültetni benneteket egy asztalhoz, és megkérdezni, hogy ténylegesen, ahogy én gondolom, de nem biztos, hogy ti ezt így gondoljátok, dívának tekintitek-e magatokat. Dani, kezdjük veled. Akkor kezdjük azzal, hogy ha én lettem volna te, akkor biztos én is féltem volna. Ilyen kérdést föltenni. A díva az azért egy olyan elég kemény szó. Uh-huh. Mi mozgunk egy világban, mi szeretjük a zenét, szeretjük a közönséget, de az, hogy díva, az egy olyan túlzás. Van, akinek persze azok lehetünk, legjobb esetben annak, aki otthon vár minket, akkor annak legyünk a legnagyobb dívái. Jó. De a közönség szeressen minket úgy, hogy én vagyok a Dani, a Kati, a Ilonka, és az nekünk többet ér bárminél. Ilonka, te hogy látod ezt? Hát szerintem én nem vagyok díva, vagyis hát nem tartom magam a dívának, de hogyha a közönség annak tart, hát akkor nagyon örülök és nagyon hálás vagyok, egyértelmű, de nem tartom magam a dívának. Mindenki ilyen szerényen kezeli. Kati, ezek után te most már mondjál valamit, hogy... Ez az, hogy most már így a lányok majdnem mindent elmondtak, mert igazából egyetértek Danivel, hogy ha saját magadat talán nem látod dívának, lehet, hogy a nézők, vagy akik annyira nem ismernek minket úgy privát, személyesen, hogy csak a színpadról, azok gondolhatják azt, hogy dívák, mert a színpadra úgy mész, hogy mindig ki vagy sminkelve, ki vagy öltözve, mindig mosolyogsz, magabiztos vagy. De igazából mi is ugyanolyan emberek vagyunk, mint mindenki más. De azt gondolom, hogy a dívaságot az kívülről látják valakire, úgyhogy akkor ebben megegyezhetünk, és ezt így meg is fogalmaztátok, hogyha a közönség annak lát benneteket, akkor azok is lehettek. Akár hát az ő szemszögükből biztosan. Persze. És mind énekesnők vagytok, tehát itt a dívaságot ugye ezzel kötöttem én össze, mert hát azt azért nem titkoljuk, hogy a vendéglátóiparban többször több vonatkozásban összefújt minket a szél, tehát mindenki a maga történetében volt benne, de azért ez az ismeretség ott kezdődött. Viszont azt nem tudom, mert talán erről még nem nagyon beszéltünk, feltételeim vannak, meg elgondolásaim, hogy kinek hogy jött az életébe a zene. És ezt most a Katitól visszafelé kérdezném. Neked hogy? Hát igazából én egész fiatal koromban egyáltalán nem gondoltam arra, hogy énekesnő szeretnék lenni. Táncosnő szerettem volna lenni. Utána ügyvéd, egyik se jött össze. De 18 múltam, amikor abban az időben Somorjára jártunk a Lagúnába. Ó, erről majd még beszélünk. Ojjaj. És szórakozni. És ott úgy valaki felfigyelt rám, hogy szerettem énekelni, jól ment, nem tudom, hogy ismeritek el Csonka Emilt. Emilio. Nem, nekem nem. Mindegy, ő volt az, aki igazából ezt a ötletet adta, hogy talán akkor lehetnék énekesnő. Próbáltunk, és igazából ebből a zenekarból aztán nem lett semmi.
Akkor még úgy gondoltam, hogy ez nagy csalódás számomra, később kiderült, hogy ez nagyon jó volt így, ahogy történt, és végül is olyan 20 éves koromban szintén a bátyám zenész volt. És szintén a Lagunában játszottak, a bárban, és ott az volt a feltétel, hogy énekesnő kell, hogy legyen a zenekarban. És nekik nem volt, és akkor csak annyit mondta, Kati, te leszel az énekesnőnk. Tehát kineveztek énekesnőnek. Ennyi. Aha. Megtanultam pár dalt, és így kezdődött a karrier. A Lagunához azért nektek is közöttök van. Hát persze, hogy már, hogyne, de hogyne. Hát igen, nekem a pályafutásom az nem kérdés, én beleszülettem, én az elébe születtem. Ha akartam, ha nem, abba voltam. Az egész család, az egész család, persze, egész család zenél. És én mindig énekesnő akartam lenni. Én nem akartam soha más lenni, mindig, de nem akartam vendéglátós lenni. Én valami másra vágytam, és érdekes módon leragadtam, annyira leragadtam, hogy szinte mint egy magyar csárdás, jobbra kettőt, balra kettőt, és előre valahogy nem tudtam menni. Valahogy ez az én, nem mondhatom átoknak, hanem inkább áldásnak. Ez az én áldásom, hogy így amatőr szinten és megyünk énekünk. Na most a Laguna, az nekünk az egy nagyon nagy ugróteszka volt a Laguna. Ott egy nagyon jó zenekar, élő zenekar volt, tiszta másfél állás voltunk. Hát én emlékszem rátok. Hát élő szaxis, élő dobos. Akkor még a férjem is velünk zenélt, ugye, apu, Tibor, testvérem, úgyhogy szóval ez egy nagyon nagy családi zenekar volt, szaxis, és én szerintem nagyon jól is szóltunk, és minden nótának, minden nótáért megszenvedtünk. Uh-huh. Élőben legyakorolni, szóval nagyon nagy próbák mentek ott, de megérte. Megérte. És emlékszem rátok mindetektől. Akkor te Laguna a kapocs. Meg azt elmondom, hogy mikor lejöttetek, te is, és akkor Tibi öcsém mondja, hogy kell fog jönni két énekesnő. És akkor én annyira izgultam, amikor megtudtam azt, hogy énekesnők, valami énekesnő le, akkor én mindig liftezett a gyomrom, mert na Istenem, de ki tudja, hogy milyen jók, mennyire jók, és hogyan, és mit fognak, és majd jönnek énekelni, tudod? Szóval ez úgy bennem volt, De úgy kinőltem ezt most már, mostanra már nincs bennem ilyesmi. Mindenki azt tud, amit tud, előadja, amit tud, és nincs az, hogy ki a jobb, meg ki a nem jobb. Megtanultam örülni másnak a sikerének. Ez nagyon fontos. Ez nagy dolog. A sikerének, hogy sikeres legyen, és hogy megy valamire. Nagyon örültem a koncertnek Pityuval, szóval, vagy a ti koncerteiteknek, amiket én csak a YouTube-ról láttam. És hogy volt bátorságotok, és hogy mekkora meló van ebben. Ebben hatalmas munka igen. van. Egy ilyet megszervezni, legyakorolni, élő, minden zenésszel, szóval kegyetlen munka van benne. De hát biztos, hogy volt sikerélmény. Hogyne. Mert hát, amit én láttam, az nagyon jó volt, meghallottam. Hát meg amit hallottunk is. Dani, nálad azért a zene az hogy? Hogy köszöntöd be? Hát én nagyon kicsi voltam. Voltam talán 5-6 éves, és én mindig énekeltem. És édesanyám még akkor még itt valahol volt a zeneiskola, még a régi épület. Beirattak ugye a zeneiskolába, elkezdtem járni, a Szőke Mari volt a Őri Mari, annak idején volt a én tanárnőm, és nagyon fiatal korunkban nagyon, nagyon jó sikerek. A Dunaszerdahelyi zeneiskola abban időben nagyon-nagyon minőséges iskola volt. Vertünk Szlovákia szinten mindenkit, és akkor mindig azt mondták, hogy na, ezek a magyar kis csajok, és én akkor kerültem végül is onnan be a... Nagyon rövid ideig voltam a Csehszlovák Rádiónak a kórusába, uh-huh. ami aztán kiragadt, és lett belőle egy olyan, hogy Szlonyicsko, Spevácki zbor, uh-huh. és ott folytattam végül is ilyen 20 éves koromig. Aztán persze férhez ment az ember, hogy jó-e vagy nem, az már ma mindegy, és annyiban maradt. Ez már kemény történelem, múlt századi történelem, de minden mindegy, és minden meg van bocsájtva, mert van egy gyönyörű okos lányom, és én akkor abba hagytam a dalolást. Na egyszer főztem otthon, és a Tibi jött hozzánk csak úgy ilyen látogatóba, és mit tudom én, mit főztem, és elkezdtem énekelni, vagyis így rám nézett, hogy te itt tudsz énekelni. De várj, ez a Tibi, az a mostani. Ez a mostani Tibi, persze. A mostani Tibid, a Tibi. A Tibi, ha világ tudja, hogy ő a Tibi. Az biztos.
és azt mondta, hogy te itt tudsz énekelni, akkor ma este zenélünk a Teabárba, és gyere ki. És akkor így álltam én föl vele. Tehát nem a hóra hívott ki, hanem kihívott egy zenél. Kihívott egy zenél, és nagyon sokáig, mindig aztán, amikor becsuktunk a Teabárba, mentünk ugye tovább a Rondó után, mentünk Csölöztőre, és aztán velünk zárt a Csölöztő minden péntek, minden szombat reggel, vagy hajnalban. Figyeljetek, ez a hajnalozás, az a zenészeknél egy ilyen nagyon intim dolog, amikor már úgy befejeződött a buli, elrakottunk, hazamentünk, és ezt ugye férfi zenészeknél vagy a muzsikusoknál ezt így megértem, de ti azért ezt hogy azért ez nem egy puha műfaj, tehát ez hölgyeket nagyon próbára tevő dolog. Ezt hogy éltétek meg? Én az elején igazából úgy kezdtem, hogy én csak azt. Szóval én minden éjjel, minden nap zenéltem, szóval én teljesen átálltam. De te voltál külföldön? Én igen, 10-11 évet majdnem külföldön énekeltem, ahol volt olyan, hogy csak egy napunk volt szabad, volt, ahol nem volt szabad nap. És akkor minden nap mentünk, de viszont korábban, mint dél, egy-kettő nem ébredtem, szóval teljesen átálltunk. Jó, de még nem volt családod, tehát még nem voltak gyerekek. Nálatok? Hát addig jó volt, míg lány voltam. Aztán felszállt anyu, minden házi munkát elvégzett meg a húgom. Én csak tényleg azt, hogy aludtam, próbáltam, gyakoroltam, öltöztem, sminkeltem, és mentem apujékkal, tudod. Aha. Hát, amikor férhez mentem, akkor már kicsit durván volt, de ott volt a nagyfiam. A Fricike akkor 3 éves volt. Mi már akkor a Lagúnában voltunk, ugye. És hát voltak nehézségek. A férjed is? Persze, tehát a Frici is, persze, ott dobolt. Persze, a legelső lagunás, hát mikor még a Pista bácsi volt, úgyhogy persze, nagy zenekar volt. Akkor már voltak nehézségek. Tehát a családot összeegyeztetni, mert ez is egy külön téma. Kegyetlen, mikor nem lehetsz ott a gyerekednek, mert te már pénteken utazol, vagy volt, mikor szerdán már menni kellett. Tudod, a bárba, hát mi annak a bárnak a zenekara voltunk. Állandó zenekara voltunk, és menni kellett. És mikor nem tudsz el a gyerekednek a jelmezbára, nem tudsz el a zeneiskolába a pénteki koncertre, mert neked menni kell, tudod? És addig még nem volt mobiltelefon, ugye nem voltál ilyen értelemben kapcsolatban vele, de amikor aztán van mobil, és már föl tud hívni, és akkor elmondja, hogy anya hiányzol, akkor az már az egy... Az meg még rátett a ikreknél. Mert aztán 2003-ban születtek a fiúk, az ikreim, és onnét mentem kvázi anyaságira a Lagunából. Tehát a vendéglátóiparból menti anyaságira. Igen. Neked a lányoddal így megélve ezek a dolgok? Ő már azért picit fölcseperedett akkor, amikor mire én elkezdtem. És viszont nagyon-nagyon fiatalon elment Szerdahelyről középiskolába és Pozsonyba, és aztán külföldre tanulni. Tehát én nekem volt, ez egy egyszerűbb volt, de viszont amikor otthon volt, akkor elvárta, hogy már pedig legyen ebéd, és pedig én kínáltam neki a jobbnál jobb éttermet, menjünk ide, menjünk oda, de ő nem, mert a anyája a legjobb. Tehát kénytelen voltam, és mindenki előtt le a kalappal, aki ezt bírja hosszú távon, és tudod, hétköznap dolgoztam, hétvégén iskolába jártam, közben muzsikáltam péntek, szombat, és vasárnap még mindig ember legyél talpon, közben legyen kitakarítva, legyen minden kész. És... szóval ez nem egy egyszerű dolog, és eljön az a idő, amikor azt mondod, hogy kiégtél ebbe. Ezt akartam kérdezni, és ezt így érzed? Tehát, hogy megjött az a pont, hogy na most már innentől tapottad se tovább, és akkor ezt meg tudod húzni a piros vonalat, hogy innen nem megyek, mert mondjuk te esetedben éreztem, vagy emlékszem egy ilyen dologra, vagy ott még tudsz kevesebbet dolgozni ebben a műfajban, Dani? Vagy magadra haragítod a félvilágot, aki azt gondolja, hogy már pedig neked muszáj menni, és muszáj zenélni ezt a esküvőt, mert te ismersz engem, és én... Csak Norris, és akkor te azt mondod neki, hogy csak, mert ne haragudj, mert nem bírod ezt csinálni, nem akarod már ezt csinálni, elmentél teljes más vonalba, és nem azért építed a nagyzenekart, és nem azért gyakorolsz, és nem akarod őt megbántani, és nagyon nagy szívvel ajánlasz neki valaki mást, de te már ezt nem szeretnéd, mert egyszerűen fizikailag nem bírod. Nem értik meg, ugye? Nem értik meg. Lett belőle, nem tudom, 75 haragossal több. Sajnálom nagyon, vagy nem is. És szóval előtt az a idő, amikor mi átálltunk egy teljes más vonalra, és
koncertezünk, hála jó Istennek, vannak felkéréseink, vannak saját rendezésük, koncertjeink, járunk nagy fesztiválokra, és most megint belevágtunk egy nagy projektbe, de ez egy nagy titok. Jó, akkor nem is kérdezzük a titkokat, azt őrizze meg mindenki, majd elmondod magadtól, ha mikor akarod. Tehát? Viszont ha már itt beszéltünk a gyerekekről, mert ugye anyák is vagytok mindannyian, tehát itt van egy gyerkőc, itt kettő, itt három, tehát ki is lehet szemben egy kettő-három a történetben. A gyerekek visszajelzése, tehát hogy most már úgy felnőttek, majd a tiéid nőnek, itt is az ikrek azért már cseperednek. 20 évesek. Na, fölnőttek, az már innentől, nálad is a nagylány már azért 12, úgyhogy itt meg már tényleg egy kész önálló hölgyről beszélünk. Tőlük milyen visszajelzés van, hogy elfogadtak benneteket így ezzel az élettel, bár gondolom, hogy egy gyereknek igen sok választása nincs, vagy volt olyan visszajelzés, hogy anya, én azt szeretném, hogyha te egy hétköznapi itthon ülő anyuka lennél. Volt ilyen? Ez hullámzó volt nálunk. Hullámzó volt, mikor büszke volt. Főleg a nagyfiammal voltak mindig ezek a gondok, ezek a féltékenységi rohamok. Az ikrek úgy belenyugodtak, ilyen elfogadóak voltak. A Frici fiam az olyan... Ja, kikövetelte anyát? Hát kikövetelte, igen. Meg úgy oda mondta azért, hogy jó lett volna, ha, vagy miért nem. Kati, nálatok volt ilyen? Nem igazán. Nálunk ez olyan kész dolog volt, hogy énekesnő vagyok, és nem oldották a gyerekek. De viszont ugye én akkor húztam úgy a csékot meg, amikor a nagyobbik gyerekem, aki ugye a Rebeka, most már 12 éves, elkezdte az iskolát. És akkor azt mondtam, hogy már nem szeretnék úgy hétvégét végig énekelni, hogy péntekek, szombatok, sokszor tényleg csütörtök hozzá csatolódott, vagy vasárnap, és mindig az volt, hogy mamához, vagy egyik mamához, vagy igen, a másik mamához. Jött a sírás, anya, nem akarok menni a mamához. De ugye, amíg még dolgoztam, oké, csak hát gondoltam, hogy aztán megjön a tanulás, foglalkozni kell többet a gyerekekkel, és nagyon zavart, hogy minden vasárnap nem én tettem le a húslevest a család elé, hanem valamelyik mama. Igen. És akkor már azt mondtam, hogy nem szeretném ezt. Tehát akkor azért ott van ebben a dologban, hogy a családanya azért elkezd kikelni bennetek. Tehát ilyen értelemben, hogy ott van mindig, csak ugye azért a szakma egy ideig visszaszorítja, és utána, mivel nőből vagytok, ez úgy kialakul és én úgy érzem, bocsánat, én úgy érzem, hogy ha vállaljuk a gyereket, akkor azért abban foglalkozni kell. Úgyhogy én úgy döntöttem, hogy nem hagyom abba persze, hogy az éneklést, de nem hosszú éjjeleket. A fellépésre, ha elmegy valaki, az azért mégiscsak pár órát veszel. Nem az van, hogy reggel 4-5-ig valaki zenél, mire hazaérünk, és akkor másnap teljesen fáradtan, a gyerek nem kérdez valamit, és már ideges vagy, mert ugye fáradt vagy, aludtál 2-3 órát. Szóval azért ez a szakma, általában inkább csak azt látják, amikor a színpadon vagyunk, hogy aztán utána mi hogy éljük meg a mindennapokat, az azért nem könnyű. Föl is írtam ide magamnak azt a kérdést, hogy meddig tart még? Hogy van ennek egy olyan fajta pontja, amikor azt mondod, hogy már nem fogok énekelni. Tehát többet én nem akarok énekelni. Ez megszületik-e egy született énekesnőben? Egy zenész soha nem megy nyugdíjba. Meg is van a válasz. Vagy meghalsz a színpadon, aha, vagy akkor nem voltál igazi zenész. Mert szép hogyha, halál. Mert hogyha... nem teszed le a szívedet mindig az emberek kezébe a színpadról, akkor nem történik meg az a varázs, aminek muszáj, hogy megtörténjen, vagy muszáj jobbik esetben, ha megtörténik. Szóval én úgy gondolom, hogy amíg lélegezni fogok, akkor addig mindig. Arra én se gondoltam, hogy abba hagyjam. Vannak az ember életében hullámvölgyek, hogy valamikor kicsit kevesebbet jár zenélni, vagy színpadon kevesebbet szerepel, de hogy abba hagyni, azt biztos nem. Irike, csöndesen mosolyogsz. Hát igen, mert épp a minap írtunk az öcsémmel, a Tibivel, hogy... Aki szintén zenész. Aki persze szintén zenész, most már Babu után ő a zenekar vezetője, igen, ugye. Csicsó Tiborról beszélünk. Így van, pontosan. És... hát írtam neki, hogy én most már bugyabba szeretném hagyni, mert nem is, hogy kiégtem, hanem hogy az egészségügyi állapotom, hogy nem igazán engedi, tudod, mert hát
Hát voltak gondok, nem titkolom, mert nem, hát beteg voltam nagyon, ez az igazság, és hát nagyon megviselt mindenhogyan, és akkor volt egy lány, aki helyettesített, Erika Pongrácz Erika, ugye, ő olyan oszlopos tag nálunk, aki, hogyha baj van, akkor ő ott van, ő segít, nagyon hálás vagyok neki. És akkor úgy abba hagynám, de aztán így átgondoltam az egészet, nem is hagynám abba az igazán, hanem ezt a lagzi szférát hagynám abba, tudod, ezt a bálos, hanem csak ilyen estekre, tudod. Annyit gondolkodok például Karádi, Cserháti estben. Ugyanez, amit hallod, mi csináltunk nekem ez mi ezt meghoztuk. Na, én nekem ez annyira most bennem van, és én nagyon készültem János Katillával ezekre a dolgokra, egy ilyen estre, egy ilyen Cserháti estre, valamiért nem jött össze. Még egyelőre, de viszont próbáljuk oldani a dolgot, mert nagyon szeretném, hogyha színvonalas lenne. Attila és én is szeretnénk, hogyha egy olyan minőségi zene lenne mögöttem, ami tényleg oda teszi magát. Azt úgy el tudnám képzelni, de ezt a lagzis feelinget meg már úgy mellőzném. Kicsit kifáradsz belőle. Meg nem, nincs fejlődés. Nem értitek azt, hogy sablonos az egész. Bejössz, lakodalom van a mi utcánkba, és tovább, és amikor elő akarsz adni valami szépet, valami, ami szívedből, lelkedből, akkor jön egy fiatal hölgy, vagy úriember, és akkor azt mondja, hogy te figyelj már, nem lett valami pörgőse? Tudod, és akkor megöltek, akkor én ott meghaltam. De ott ők nem koncertre jönnek, még szórakozni jönnek, tudod, Katika, oda. De én most nem koncertet adtam volna elő, hanem azért a lagzi az olyan 10-12 órás. Hát azért már nehogy ne férjen bele egy Karádi szám például, vagy egy teszem azt, mit tudom én, egy akármilyen lírai valami, tudod? Jó, hát ilyen számtalanszor történt velem, és bizonyára veled is. És ettől már ereimet vágom, tényleg. Én erre mindig azt mondom, hogy mindig van egy guru. Na. Ez egy laxis műzó, ezt azért mondjuk el, hogy a guru azért, aki ezt kívülről hallgatja. A guru az azt jelenti, hogy az, aki odajön és elrontja a hangulatot. Én ezt már észrevettem bálba is, hogy van ez. És fiatalok, tényleg, fiataloknak még azért kéne figyelni azt a, tudod, a mostani trendet, meg a mindent, hogy de Ilike, ha nem tetszik, változtass, nagyon egyszerű. Igen, én most nagyon-nagyon elgondolkodtam ezen az egészen, és próbálom. Nem az, mert hálás vagyok nagyon a fiataloknak, hogy megfogadnak minket is, hogy rondolj, jaj, gyerünk és lagzizzunk, és tényleg, mert oda teszi magát az embernek, az ember tényleg százszerzékosan, amit tőlem telik, csinálom, és gyerünk, és annyira lefáraszt, most már annyira lefáraszt, hogy nagyon. Én amúgy egyszer nagyon megnéznélek benneteket egy színpadon, már hogyha már egy asztalhoz ültünk, majd ezen is agyaljatok egy sort, én tehát ez legyen a jövő zenéje, szó szerint. De még, hát most így beszéltünk arról, hogy volt is egy ilyen kérdésem, hogy mi benne a legrosszabb? Tehát ebben az egész, amit körülöttetek zajlik, a vendéglátóipar, a dívaság, az énekesnőség, az anyaság, tehát ebben az egészben, ami így az embert korán beszippantja, pörög vele, pörgeti, egyszer csak kifárasztja, és utána jön egy döntés, mint ahogy itt is megszületett, itt meg megszületni látszik, és akkor onnantól már oda mész el énekelni, ahol úgy gondolod, hogy azt adhatod a szívedből, amit. De úgy ebben, amit eddig így életben, zenében végigéltetek, mi volt a legrosszabb? Vagy volt-e benne egyáltalán, amire azt mondanánk, ha címkéznénk, hogy ezt mondjuk sajnálom? Én a zenével kapcsolatban nem igazán tudok mondani azt, hogy valamit sajnálok. Nekem ami esetleg olyan, hogy nem volt kellemes, azok a külföldi éveim voltak, de ott se a zene miatt, hanem esetleg azért, mert voltak olyanok, akik nem ember számba vettek, mint külföldit. De ez se úgy a zenével kapcsolatos, ez már inkább emberi. Meg gondolom én, hogy nagyon fiatal voltál, honvágyod volt, azért mégis nem. Nem, abszolút nem. Olyan 20-tól 30-ig az a időszakom volt, amikor külföldön voltam. Ott még nincs honvágy az embernek. Nem, én abszolút jó. 30 voltam, amikor elgondolkodtam, hogy hát kéne család, kéne férj, kéne valami alapot letenni. Végignézted a repertoárt, és ezek hiányoztak? Nagyon. És akkor mondott egy fiatal srác, aki körülbelül 5-6 éve fiatalabb volt tőlem, egy mondatot, ami nagyon elgondolkodtatott. És akkor mondta, hogy tudod, ilyen énekesnők, akiket a férfiak
mindig néznek minden este, jönnek, és ámulnak, bámulnak, és csodálják, de mindig ki vannak téve a fénynek. De hogy ilyet talán otthonra nem szeretne. És akkor elgondolkodtam rajta, hogy hoppá. Pedig ugye mi is ugyanolyan emberek vagyunk napközben. De ők csak azt látják, amikor a színpadon vagyunk, ahol minden tökéletes. És mosolygunk akkor is, amikor épp fáj a hasam, vagy a fejem, vagy épp valaki meghalt, vagy bánatos vagyok, teljesen mindegy, ugyanúgy kell kiállnod a színpadra. Ők csak azt látják. De nagy színészet is van, nem, Dani? Hát, színészet. Tudod, én legjobban mindig akkor énekeltem, amikor vagy nagyon szomorú voltam, vagy nagyon boldog voltam. Ez a két emóció mindig valahogyan valahova elvitt. De hogyha úgy készülsz, hogy te olyan dalokat énekelhetsz, amilyeneket te szeretnél, amiket te választottál, amiket mondjuk neked hangszereltek meg, amiket úgy gyakoroltál össze, hogy még a hátadon is állt a szőr, ami nincs, akkor tudod, az a jó, akkor kezded el újból élvezni. Így van. Én ma holnap 38 éves leszek. Szerintem fiatalabb vagy, nem mond. És újból tanárhoz járok. Énekelni? Énekelni. A szlovákiának szerintem egyik legjobb tanárához járok. Uh-huh. És új dolgokat tanított meg nekem, olyanokat, hogy kinyílt a szám, és rájöttem első-második órán, azt gondoltam, hú, hát menjek haza, gyerekek, nem tudok semmit. Uh-huh. Egyáltalán. Tehát újra gondoltatta veled az éneklést? Abszolút. Uh-huh. Én klasszikus éneket tanultam, és ő nekem egy teljes más utakot mutatott meg, egy teljes másképp szólaltatta meg a hangomat, és azzal, amivel nekem problémáim voltak, azokat ő 0 perc alatt kiküszöbölte, amivel én küszködtem 5-6 évet. És miből jött ez amúgy, hogy mindig jobb és jobb akarsz lenni? És ezt kérdezem a többiektől, tehát hogy van egy ilyen szint, mert arról beszéltünk már, hogy mik voltak a gondok, jók, rosszak, de az, hogy magatokkal szemben mi volt az elvárás, hol van a létsz föltéve? Hát lehet persze fejleszteni magát az embernek, sőt, nagyon is lehet. Hát nálom éppen ezt próbáltam előbb elmondani, hogy a lagziszférából nem tudsz fejlődni. Mert talán nem is kell annyira. Nem tudsz, mert nem tudsz olyan dalokat ott énekelni, hogy mondtad, hogy ez koncert jellegű repertoár, ugye. Ott nem tudsz fejlődni. Valamennyire tudsz azért. Tudsz, persze, hát igen, végül is egy nagyon jó ugródeszka, persze, hogy... Ez egy rutin, ugye? Hát persze. Igen. Én személy szerint én lenyomom lagzikat péntek, szombat, és tudjuk azt, hogy mennyire, mert bennem van, mert 16 éves koromtól benne vagyok. Csinálom, nekem így jönnek a keringők, így jönnek a foxok, minden, a mulatósa, minden. Meg az, hogy valaki mondjuk egy órát nem tud egy rutin leénekelni. Meg 10-14 órát simán lenyomtunk, úgyhogy... Érted, ez már rutin. De nem azt jelenti, hogy nem szeretem, vagy nem, eléneklem persze, de nem olyan szívvel éneklem el, mint például egy Cserháti számot például. De Dani, engem ez megfogott, mert, bocsáss meg, szabadba vágod, de hol jött meg benned ez a pont, hogy én most szeretnék még tanulni, tehát ez mitől jön? Van mögöttem egy olyan zenekar, amilyen. Aha, hát a Fortissimo az. A Fortissimo azért, az egy cím. Van mellettem egy olyan énekes kolléga, amilyen. Uh-huh. És... Jaj. Igen, ő vele lépést tartani, úgyhogy ne legyél te lépés hátrányba. Igen, ne legyél lépés hátrányba, ne legyél te a gyönge lánc a zenekarba, akkor ahhoz viszont oda kell rakodnod. Aha. És most megkértem a tanárnőmet is pár dal erejéig, hogy jöjjön el velem énekelni, és annyira szép. Tibor nagyon jól tud aranzsálni, egész nagy zenekarra. Azt is mondjuk el, az aranzsálás, mert nem mindenki ért zenész nyelven, tehát az, amikor hangszerelünk. Hangszerelni. És átgondolni, újra gondolni, ő neki van egy más hangvilága, mint egy sima embernek, vagy egy egyszerű embernek, és egyszer csak annyira mégis új ruhába, de tipikus Fortissimo hangzással szólal meg az a dal. Tehát már eredeti. Ami már eredetivé teszi, hogy föl lehet ismerni, hogy igen, ezt a Fortissimo muzsikája, és akkor ez már úgy ott van. Tehát akkor igaz a zenéhez, tehát a zenekarhoz próbálod adni magadat pluszba még. Tehát, hogy akkor azért... Zenekarhoz, és én mindenki annyit tud, amennyit.
Ez oké. És, de viszont többet akarok tudni, amennyit tudtam. A soha meg nem elégedés. Igen. Én örök diák vagyok, én mindig tanulok, én mindig iskolába járok, én mindig próbálom magamat fejleszteni, engem nagyon zavar, ha valamiről szó van, és esetleg nem tudok érdemben hozzászólni, és ezért is vittem saját magamat tovább. Értem. Kati, ez nálad még megvan? Ilyen értelemben? Mert ez, hogy... Meg, persze, hogy meg. És ezt hogy csinálod most? Mivel? Mit? Most per pillanat nekem egy ilyen pihenős időszakom van. Uh-huh. Ugye most már lassan egy éve, hogy én kiléptem a zenekarunkból, a Black and White-ból, és most igazából sokat nem lépek fel. Én tanítok éneket, fiatalokat, kezdőket, felnőtteket is, de gondolkodtam azon, hogy megszólítom Molnár Mártát. Uh-huh. Mártikát? Uh-huh. Mert vannak viszont olyan dolgok, amit én szeretnék, amiben én szeretnék fejlődni. Azt azért tudjuk, hogy ő dunaszerdai származású és Budapesten élő énektanár, és igen, több olyan produkcióban jelent meg énektanárként, a tévés tehetségkutatóban, amikor ő... Ahol ő az énektanár. Tehát akkor a fejlődés igénye itt is. Mindenképp, de szerintem, hogyha valaki így gondolkodik, nem csak maga mindig abban a munkában, hanem akár önfejlesztésbe, akár tanulmányokba, hogy például egy felnőtt korba kezdi el valaki főiskolát, mert vagy már másodikat, vagy a harmadikat, mert... Ki új műsort csinál, ki más technikát tanul, ki új zenei projektben gondolja el magát, ezek azért mindig azt jelentik, hogy dolgozik bennetek a muzsikus, az éneknek. Tudod, miért mentem én öregkorba el a... Öregkor? Milyen öregkorról beszélsz? Na, arról. Szóval, ebben a korban? Ebben a korban miért mentem én el újba főiskolára? Mert a akkori pubertás gyerekem azt mondta, hogy ezt nem lehet azért, mert te ezt nem tudod, és te ezt nem értheted, mert te nem tanulsz, nem jársz iskolába. És én mondtam neki, hogy ja, hogy én nem járok iskolában, akkor várjál gyerekem. Elmentem, és bezsebeltem első egyest, bezsebeltem a második egyest, bezsebeltem a harmadikot, és kezdett tetszenni. Uh-huh. És a 5 évet úgy végeztem, hogy 1,5. Uh-huh. És azt mondta a iskola, hogy ott nem volt olyan, talán nem tudják, 10 éve, 15-öt, de nem azért, mert magoltam volna, hanem nekem volt egy nagyon nagy előnyöm a 18 meg a 20 évesek előtt, hogy én azért már a történelmet teljes más szemszögből látom. Uh-huh. És össze tudtam már kapcsolni. Összekapcsolódtak a szituációk, meg összekapcsolódott a minden. Hát ja, más, amikor még nincs tapasztalati alapot diákként, és más, amikor megélt felnőttként. És aztán volt olyan óra, amikor a professzor azt mondta, hogy kolléganő legyen szíves, álljon föl és magyarázza el ezeknek a dilettánsoknak, hogy miről beszélek én, és akkor elmondtam egy ilyen nagyon egyszerű szóval, úgyhogy mindenki megértette. Még, mivel fogy az időnk, egy kérdést azért szeretnék megkérdezni, mert azt kérdeztem, hogy mi volt a legnehezebb, és ezeket körbe is jártuk, család, párkapcsolatok, minden vonatkozásában, már amennyit persze így most megvillantottatok, hogy elmondtatok. Mi volt a legjobb? Mi a legjobb ebben a történetben? A saját zenei pályafutásotokban. Tudod, mi a legszebb hang? Ez. Ja, taps. Ezt, amikor hallod, akkor mindent elfelejtesz. Elfelejted azt, hogy voltak éjjelesek, hogy mentél, hogy leizzadtál, hogy bőgtél, hogy tanultad a szöveget, mint a hülye gyerek, hogy azt álmodtad 3 napot a koncert előtt, hogy na most akkor kimész a nagyruhába, magas sarkúba el fogsz vágódni, végignyúlsz az egészet, és ezt mindig megálmodod, olyan nincs, hogy nem, és aztán a koncert végén azt mondta, hogy jaj, köszönöm, jó Istenem, ez nem történt meg, de, és minden dal sikerült. Nálunk van 2 receptor a zenekarban, akin abszolút látod, hogy vagy jó minden, vagy valamit elrontotta, egy a Tibi, akinek megnyúl a arca, és másik a Dávid, akinek így pörögnek a szemei, imádom őket. Szóval onnantól, hogy minden rendben van, ezzel 2 ember mosolyog, akkor én olyan nyugodt lélekkel megyek tovább, és megy tovább a műsor. Én számomra is természetesen mindenki, aki kiáll színpadra, nagyon fontos, és mindenképp az, hogy a visszajelzés, hogyha tapsot kapsz, és hogyha tényleg tetszik nekik, és örülnek, és mondják, az nagyon jó érzés. De számomra nem ez volt a legfontosabb mindig, hanem maga az éneklés.
nekem az nagyobb öröm volt, szóval ha egyszerűen úgy énekeltem, hogy ha nem lett volna ott senki, akkor is ugyanúgy élvezem. Hogy egyszerűen az éneklés, akárha otthon a nappalimba énekelek, mert énekórák után szoktam, bevallom, hogy kedvet kapok, elmegy a diákom, és akkor fogom a mikrofont, és akkor énekelek. Na, így kell csinálni egyszerűen, ezt, nem így. Nem neki mutatom, csak úgy magamnak énekelek. És egyszerűen minden bánatod, minden fájdalmad, minden rosszat elfelejtesz. Egyszerűen ének az valami csoda. Hát nekem a legfontosabb, hát a taps persze, hogy megtapsolnak, hogy szeretnek, visszatapsolnak. De nekem a legnagyobb a zenekar. Aha. Mert az a családom. Aha. Én, ha az öcsém ott van, én ott érzem magam biztonságban. Hát a apu is szegény még velünk volt. Ők ketten, hát nekem ők a mindenem, tudod. És nekem ez a nagy öröm, és nem is annyira talán az a taps, meg a tapsvihar. Jó, szeret az ember megfelelni, persze, meg tetszeni, meg jó legyen minden. De az, hogy te annyi éven keresztül, 16 éves korom óta, most már 50 leszek, ugye, és még mindig egy zenekarban vagyok, és még nem tudott senki elcsábítani, semmilyen zenekar, se anyagilag, se hogyan, hanem úgy megmaradtunk egymásnak. Én ezt nagyon köszönöm a jó Istennek, és nekem ez nagyon fontos. Teljesen meg vagyok győződve, hogy jól választottam beszélgető társakat, mert engem nem tudtatok arról meggyőzni, hogy ti nem vagytok divák. Én pontosan azt mondom, hogy az, hogy ilyen alázattal, ilyen szeretettel, ilyen hálával tudtok a muzsikáról, a zenéről, az eddigi évekről beszélni, az azt is mutatja, hogy nem csak megbecsülnek benneteket, hanem ez vissza is töltött benneteket éveken keresztül. És én azt kívánom, hogy ez a töltés az mindig megújuljon, és folytassátok, amit elkezdtetek, ki a Fortissimóval, ki a Rondóval, ki akár tanárként, vagy egyéni utakon, és én, ahogy mondtam, szeretnélek majd egyszer látni benneteket egy közös színpadon, hát ha összejön, ezen is majd egyszer agyaljatok, miután befejeződött ez a beszélgetés, akkor akár meg is lehet egy terminust, vagy akár ötleteket rakni hozzá. Én nagyon köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Rengeteg téma volna még, de az időkeret a sokszögben is azért adott. Majd egyszer folytatjuk ott, hogy megkérdezem tőletek, mik voltak a legcikibb jelenetek, mikor volt az, hogy elvágódtatok, és az, amit megálmodtatok, hogy kimentek a színpadra, az meg is valósult, esetleg gurultatok lépcsőn, vagy ki tudja, hogy, de ezt most nem fogjuk, az majd egy következő beszélgetés. Köszönöm, Dani, köszönöm, Ilike, és köszönöm, Kati. Nagyon örültem. Köszönjük, hogy kibírtad a három nővel, és hogy meghívtál bennünket. Ez teljesen jó volt, nekem volt ajándék, és hölgyek, urak, a sokszöget látták, jövünk mi még. Sokszögből megmutatni különböző dolgokat, sok szemszögből. Most a Clickout nevében köszönjük a figyelmet, itt a csodálatos Monroe étteremből tudtuk ezt a beszélgetést közvetíteni. Tartsanak velünk a következő alkalommal is. A viszontlátásra!